Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája narcisztikus kapcsolat után. Viselkedések, amik garantáltan tönkreteszik a párkapcsolatod. Ha valaki hosszabb időt eltölt egy narcisztikus, vagy bármilyen más mérgező párkapcsolatban, akkor bizony akarva akaratlanul is átveszünk toxikus mintákat, amiket alkalmazhatunk a következő párkapcsolatunkban, és ezzel tönkre is fogjuk vágni azt. Ezért fontos, hogy egy ilyen mérgező kapcsolat után ne azonnal másokhoz rohanjunk, hanem tegyük rendbe saját magunkat először, tehát ne mástól várjuk el ezt, mindenki csak és kizárólag saját magát tudja megmenteni. A narcisztikus vagy más toxikus kapcsolatok azok bizony ragályosak lehetnek, tehát átvehetjük ezeket a mintákat, és ha ezeket az átvett mintákat alkalmazod a következő párkapcsolatodban, akkor nagyon jó esélyed van arra, hogy tönkre is fogod vágni azt. Első, hogy agresszív reakció a kritikára. A kritika, igen, az valóban a kapcsolatoknak, a párkapcsolatoknak a szerves részét képezi, hiszen senki sem tökéletes, időnként szükség van arra, hogy szembesítsük a partnerünket bizonyos viselkedésekkel vagy cselekedetekkel, amelyek mondjuk úgy, hogy egy kicsit javításra szorulnának. Tehát amikor kritikát kapunk, akkor természetes reakció lehet erre a védekezés, a sértődöttség, vagy akár egy agresszív ellentámadás. Azonban ezek a reakciók, ezek eltávolíthatják egymástól a partnereket, mivel az ilyen típusú válaszok azok azt üzenik, hogy nem vagyunk hajlandóak megfontolni a másik személynek a nézőpontját, nem vagyunk nyitottak a változásra. Tehát fontos, hogy amikor kritikával szembesülünk, akkor próbáljuk meg ezt egyfajta lehetőségként látni a növekedésre és a fejlődésre, tehát nagy valószínűséggel a párunk az nem akar nekünk rosszat azzal, hogy elmondja a véleményét valamiről. Nyitott kommunikációval és megértéssel reagálni a kritikára azt jelenti, hogy aktívan hallgatjuk, és megpróbáljuk megérteni a partnerünk álláspontját, anélkül, hogy azonnal védekeznénk, vagy ellentámadásba lendülnénk. Ez pedig egyfajta lehetőséget ad arra, hogy közösen dolgozzunk a problémák megoldásán, ezzel is erősítve a kapcsolatunkat, és elmélyítve az egymás iránti bizalmat. Megtanulva azt, hogy hogyan fogadjunk kritikát nyitottan, konstruktívan, fejleszthetjük a kommunikációs készségeinket, önismeretünket, empátiánkat, ami nem csak a párkapcsolatunkban, hanem az életünk más területein is előnyünkre válik. A 2. Tartsd tiszteletben a privát szférát. Minden ember egy egyedi jelenség, akiknek szüksége van saját térre, én időre, magánéletre, még egy szeretetteljes párkapcsolatban is. A kapcsolatok egyensúlyának megőrzése között álló legfontosabb tényezők egyike a partnerünk személyes határainak tiszteletben tartása. A kapcsolat elején általában a felek azok letisztázzák, hogy kinek mi fér bele, mi az, ami nem fér bele. Az, amikor átlépjük ezeket a határokat, és legyen szó telefonátkutatásról, a üzeneteik nézegetéséről, hívásnapló ellenőrzéséről, vagy akár arról, hogy korlátozzuk a családjukkal való kapcsolattartást, vagy hasonlók. Tehát ezek nagyon komoly károkat okozhatnak egy kapcsolatban. A partner magánéletének a nem tisztelése az gyakran egy mélyebben gyökerező bizalmi problémákból, vagy bizonytalanságokból fakad, ami egy narcisztikus kapcsolat után, mondjuk azt, hogy sajnos ez természetes, tehát ezért kell terápiára menni először, tehát először mindenkinek saját magát kell rendbe tennie. Lehet, hogy a féltékenység, az alacsony önértékelés, vagy a túlzott ragaszkodás vezet minket ahhoz, hogy ilyen módon cselekedjünk, ám ezek a viselkedésformák távolról sem egészségesek, sem számunkra, sem pedig a kapcsolatunk számára. Tehát ahelyett, hogy kontrollálni próbálnánk a partnerünket, vagy korlátoznánk az ő személyes szabadságát, fontos, hogy dolgozzunk a saját bizalmi problémáinkon, és kommunikáljuk aggodalmainkat nyíltan, őszintén, és ha már kapcsolatban vagyunk, és így viselkedünk, akkor is nyugodtan keressünk fel professzionális segítséget, ahova akár közösen a párunkkal is elmehetünk. Az egészséges kapcsolat alapja a kölcsönös tisztelet és bizalom. Önmagunk lebecsülése, ez a következő pont.
Az önmagunkkal kapcsolatos bizonytalanságok és önkép problémák, ezek gyakori jelenségek, amelyekkel sokan szembesülnek, főként egy degradáló, vagy állandóan degradáló narcisztikus kapcsolat után. Ezek a belső küzdelmeink azonban különösen károsak lehetnek a következő párkapcsolatunkban, ha nem kezeljük őket megfelelően, tehát az állandó önbizalomhiány és az önmagunk értékének alábecsülése az nem csak a saját mentális egészségünket érinti negatívan, hanem a partnerünkkel való kapcsolatunkat is. Amikor rendszeresen negatívan beszélünk saját magunkról, vagy folyamatosan kétségbe vonjuk a saját értékünket, ez egy nagy nyomást helyezhet a partnerünkre. Próbálhatnak mások, a párunk, barátaink támogatni minket, és valahogy megerősíteni az önbizalmunkat, de ha ez a dinamika ez állandóvá válik, akkor a kapcsolat egyenlőtlenné, kimerítővé válhat számunkra és a partnerünk számára is. A folyamatos bizonytalanság és az önkép problémák azok igencsak megnehezítik a kölcsönös tiszteleten és bizalmon alapuló egészséges kapcsolat fenntartását, továbbá ha nem vagyunk képesek szeretni és értékelni önmagunkat, hát nehéz lehet akkor hinnünk ugye abban, hogy mások, tehát így a partnerünk is képes ezt megtenni, tehát hogy képes minket szeretni, tehát állandóan kételkedni fogunk benne, és állandóan csak elméleteket fogunk gyártani mindenféle hülyeségről, kapcsolat az pedig meghal. Ezért létfontosságú, hogy foglalkozzunk ezekkel a belső küzdelmekkel, akár önállóan, akár szakember segítségével. Az önismeret és az önelfogadás útján való elindulás az nem csak a saját mentális és érzelmi jólétünket javítja, hanem a kapcsolatunkat is erősíti. Önmagunkkal kapcsolatos pozitív változások azok nem csak a saját életünknek a minőségén képesek javítani, hanem nagyon is kedvező hatással lehetnek a kapcsolatainkra is. Tehát amikor biztosak vagyunk, úgymond önmagunkban, képesek vagyunk elfogadni a saját értékünket, saját magunkat, akkor ez a pozitivitás, ez bizony átsugárzik a kapcsolatunkba is, tehát lehetővé téve egy egészségesebb, támogatóbb és szeretettel telibb kötelék kialakulását, tehát mindenki azt vetíti ki a környezetére, ami benne van. A narcisztikus is pontosan ezt csinálja, csak a narcisztikusban egy kicsit más dolgok vannak. De menjünk a következőre. Ultimátumok adása. Az ultimátumok adása az egy olyan kommunikációs forma, amely igencsak gyakran előfordul konfliktusos helyzetekben, tehát amikor az egyik fél úgy érzi, hogy csak és kizárólag radikális lépésekkel érheti el a kívánt változást a másiktól. Egy ultimátum az gyakorlatilag egy végső követelés vagy feltétel, amelyet az egyik fél szab a másiknak, és hát gyakran valamilyen negatív következménnyel fenyegetőzve, ha a kívánt válasz az nem érkezik meg, bár bizonyos helyzetekben az ultimátumok azok hatékonyak lehetnek, például amikor egy komoly vészhelyzet van, és akkor azonnali cselekvésre van szükség, a párkapcsolatokban való alkalmazásuk az ultimátumoknak, hát az inkább több kárt okoz, mint hasznot. Az ultimátumok adása az általában a kommunikáció és a megértés hiányából fakad. Egy ilyen lépés az mondhatni azt, hogy manipulatívnak számít, mivel nyomást gyakorol a másik félre, hogy egy olyan döntést hozzon, amely esetleg nem teljesen önszántából történik. Ez pedig rontja a kapcsolat alapját képező bizalmat, mivel a fenyegetés érzése, vagy a zsarolás miatt a partner az úgy érzi, hogy nem tartják tiszteletben az ő saját döntési szabadságát és érzéseit. Ilyenkor van az, hogy amikor odavágunk egy ultimátumot, akkor simán lehet, hogy a másik fél az kiakad, dühbe gurul, vagy éppen ellenkezőleg, tehát így bebetonozza magát, tehát, és hát ez nem igazán túl jó, mert csak még jobban eltaszítjuk a partnerünket ezáltal magunktól, a helyzet az pedig még inkább elmérgesedik. Szóval ha lehet, akkor inkább próbáljuk meg másképp kezelni a dolgokat, mint sem ultimátumokkal, emellett ha valaki ultimátumot ad a partnerének, és a partnere aztán tényleg megszegi ezt a dolgot, amit nem szabadott volna,
az teljesen megöli az egész kapcsolatot, tehát ez olyan mély sebeket ejthet, hát amiket nem biztos, hogy ki lehet gyógyítani, vagy ha ki is lehet, akkor nagyon nehezen. Erre inkább azt mondanám, hogy sosem lesz azok után már minden a régi. Párkapcsolatokban az egészséges kommunikáció és a kölcsönös megértés az elengedhetetlen, tehát az ultimátumok helyett érdemes a nyílt párbeszédre törekedni, ahol mind a két fél kifejezi az érzéseit, az aggályait, a szükségleteit, anélkül, hogy tulajdonképpen hogy a másikat sarokba szorítanánk valamiféle ultimátumokkal. Ha mind a két fél érett személyiség, akkor a kapcsolat az csak mélyülni fog a nyílt kommunikáció által. Utolsó pedig a csendelverés. Tehát ez a csendelverés, hogy amikor az egyik fél, az tudatosan elutasítja a kommunikációt, és kerüli a problémáknak a megvitatását, megoldását. Ez gyakori módszer a konfliktusok kezelésére, bár rendkívül káros lehet a párkapcsolatokban, és ez bizony nem csak és kizárólag a narcisztikusok csinálják. Ez a viselkedésforma, ez nem csak a probléma megoldásának az elkerülését jelenti, hanem egy aktív választás arra, hogy nem veszünk részt a kapcsolat építésében és fenntartásában. A csendelverés az gyakran tehetetlenséget, zavart, fájdalmat okoz a másik félben, aki nem érti ennek a viselkedésnek az okát, és nem tudja, hogy hogyan reagáljon, vagy hogyan tudna javítani ezen a helyzeten. Tehát a kommunikáció elutasítása az általában valamilyen mélyebb érzelmi vagy kommunikációs problémákat jelez. Tehát lehet, hogy a csendelverő fél az nem érzi magát elég biztonságban ahhoz, hogy beszélni merjen, tehát hogy kifejezze az érzéseit, vagy úgy érzi, hogy nem kapja meg a szükséges támogatást és a megértést a partnerétől, azonban a csendelverés alkalmazása sajnos csak tovább súlyosbítja ezeket a problémákat, mivel megakadályozza az érzések és a nézeteknek a nyílt megosztását, ez pedig egy elengedhetetlen egy egészséges párkapcsolatban. Ezen túlmenően a csendelverés, ha hosszabb távon alkalmazzuk, akkor ez teljesen alássa a kapcsolat alapjait, tehát beleértve a bizalmat és a kölcsönös tiszteletet, amikor az egyik fél rendszeresen elutasítja a kommunikációt, a másik fél az ilyenkor elhanyagolva érzi magát, értéktelennek, kétségbeesetlennek, tehát nem tudja hova tenni ezt az egészet, tehát erre mondják azt, hogy néma gyereknek anyja sem érti a szavát. Hát ez az egész hosszú távon elidegenítheti partnereket egymástól, és akár a kapcsolat végéhez is vezethet. A csendelverés helyett fontos, hogy mind a kettő fél az aktívan törekedjen a nyílt és őszinte kommunikációra. Mi az, amit ez magában foglalhat? Hát ez magában foglalhatja a neheztelő érzéseket, a problémáknak a megvitatását, valamint a konstruktív visszajelzés elfogadását és adását. Ha szépen, nyíltan beszélgetünk a problémáinkról, az nem csak, hogy megoldhatja a jelenlegi gondjainkat, de még a kapcsolatunkat is erősítheti. Így mélyebben megértjük egymást, és még a tisztelet is nő a felek között. Az, hogy jól kommunikálunk, úgy gondolom, az baromi fontos egy boldog és egy hosszú távú párkapcsolathoz. Így tudunk együtt nőni, fejlődni, és még jobban összekovácsolódni. Tehát ha ezeket tapasztalod, hogy az új párkapcsolatodban is hasonló dolgokat csinálsz, akkor azt javaslom, hogy kezdj el dolgozni önmagadon, akár professzionális, külsős segítséggel is. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!